tegyük tisztába, mi is az a genderőrület? Először is mondjuk úgy, hogy gender. Még ha már egy egész tudományterületet is lealacsonyíthatnak választott nagyjaink, a következő percekben szeretném bebizonyítani, hogy talán nem is olyan őrült dolog ez. Vagy mondhatnám, nem a Marsról és a Vénuszról jöttünk. Sokan szeretik hangoztatni, hogy de bizony a legtöbb állatfajnál is a hím a domináns. Nos, a tény, hogy az evolúció élén állunk, talán megengedi nekünk azt a privilégiumot, hogy ne a különbségekre, hanem az egyenlőségre tegyük a hangsúlyt. És különben is. Ez úgy hangzik, mintha azt mondanánk egy például gondoskodó személyre, hogy jaj, olyan törődő vagy, mint egy gorilla. Mások azt mondják, hogy ma a feminizmusra ma már nincs szükség, hiszen elértük a jogi egyenlőséget, bármit megtehetnek a nők. Mint ahogy az egyik ismerősöm is elmondta a minap, hogy ő már szavazhat, nem érzi, hogy különbség lenne közte és egy férfi között jogilag. Ugyanez az ismerősöm néhány napja még azt mondta, hogy 36 éves, egyedülálló, gyermektelen nőként úgy érzi, kilöki magából a társadalom. Amikor felhívtam arra a figyelmét, hogy a férfiakon nincs ilyen nyomás, és azért érdemes még mindig a nemek közötti viszonyokról beszélni, hogy a fejekben is végbe menjen egy változás, rögtön nyitottabban állt a kérdéshez. Sőt, egy újdonsült feminista kitűzőt is kitett aznap. Véleményem szerint ezt a gyerekeknél kell elkezdeni, hiszen a kortárs csoportoktól, szülőktől, rokonoktól számos berögzültséget átvesznek, sőt, a játékok és a média is erős hatással van a nemi sztereotípiák kialakulására. A minap egy bevásárlóközpontban várakoztam egy kasszánál, ahogyan egy szülő két gyermekével, egy fiúval és egy lánnyal. A kislány örömmel játszott újdonsült varázspálcájával, a kisfiú pedig dühösen, haragosan kikérte, hogy ő miért nem kaphat olyat. Az anyuka egész egyszerűen megmondta, azzal csak kislányok játszanak, neked nem veszek. Természetesen az anya nem akart semmi rosszat. Egész egyszerűen annyira átitatnak minket a nemi sztereotípiák, hogy a legkisebb dolgokban is különbséget teszünk. De felmerül bennem a kérdés. Mi lenne, ha a kisfiú azzal a játékkal játszhatna, amivel igazán szeretne? És mi lenne, ha a lányoknak többször vennénk építőkockákat, játékautókat, talán több műszaki szakemberrel és mérnökkel találkoznánk nőként? Nézzünk néhány példát a médiából. Sokan emlegetik a Disney hercegnőket, de nem csak a karakterek személyiségében vannak kérdéses elemek, hanem a dialógusok számában is. A férfiak és fiúk sokkal többet beszélhetnek, mint a lányok, így aktívabb szerepet töltenek be. A vizsgált mesék csupán 13%-ában beszélnek többet a nők, és másik 13%-ban van egyenlőség a nemek dialógusai között. És ami idehozott a színpadra, egy másik médiaplatformról, a mesekönyvekről végzett kutatásom. Több ezer oldal mesekönyv elolvasása után kiderült, hogy a karakterek 69%-a férfi. Ami a világ közel egyenlő eloszlásához képest egy meglepő arány. A kevesebb számban megjelenő nők és lányok leginkább a herceget várják, hogy klasszikus mesebeli kifejezéssel éljek, de ez annyit tesz, hogy cselekvéseik passzívak, és mindig a férfiak köré szerveződnek, a férfiakat támogatják azokkal. Engedjétek meg, hogy elmeséljek egy magyar kortárs mesét. Egy tündérfiú és egy tündérlány, Csiribé és Panka, együtt élnek erdőmélyi lakukban. A fiú repülni tud, bebarangolja a szelek szárnyán az egész erdőt. A kislány nem tud repülni, de az otthoni feladatokat szívesen ellátja. A kisfiú egész nap barátkozik az erdőben, a kislány otthon panaszkodik, hogy kiukadtak a ruhái. És amikor a kisfiú hazaér egésznapos barangolásai után fáradtan, a kislány örömmel főz neki egy forró csokit, mert a fiúnak még ez sem megy, ha főzésről van szó. Sőt, a szobáját is segít kitakarítani, mert a fiúnak arra sem füllik a foga. Ezek a képek átadják azt a társadalmi normát, hogy egy nőnek legfontosabb feladata a férfit támogatni, az, hogy férhez menjen. De egy fiúnak nem ezt tanítjuk a házasságról. Ez alapján talán nem is olyan meglepő, hogy sok a válás. Mi lenne, hogyha ugyanazokat az értékeket tanítanánk a fiúknak és a lányoknak is? Az egyenlő törődést, a biztos érzelmi hátteret, illetve természetesen az egyenlő munkamegosztást. Ha a képen látható arányokat megcserélem, egy érdekes fordulatot fedezhetünk fel. A mesekönyvekben a szülők 69%-a anyaként jelenik meg. Az apák nem vesznek részt a gyermeknevelésben, és ha az élet mégis arra kényszeríti őket, akkor, és most újra kortárs magyar mesekönyvből idéznék, szalámit tesznek a kukoricapehelybe.
fagyit vesznek a gyereknek mínuszfokban is, sőt, felöltöztetni sem tudják őket időjárásnak megfelelően. Bár a teljességhez hozzá kell tennem, hogy ez a mesekönyv a várandós nőt sem kiméli. Egész egyszerűen sírós bálnaként írja le. És hogyan jelenik meg ez az életben? Ha egy apa megtesz bármit a gyermekéért, legyen az a fürdetés, a pelenkázás, rögtön köszönetet mondanak érte. Rögtön ő a jó apa, aki még ezt is megteszi a gyermekéért. Ha egy anya teszi ezt, hát csak természetes. Az ismerősöm éppen panaszkodott családjára, hogy újdonsült szülőként a férje minden dicséretet megkap, mert felosztják a feladatokat. De ezt nála inkább furcsán nézik, mert hogy mégiscsak az ő elrendelt feladata lenne felnevelni a gyermeket. És természetesen a játékválasztásban is megláthatjuk ezt a fajta különbségtételt, hiszen a lányoknak néhány éves korukban már mechanikusan kreált biológiai funkciókkal ellátott játékbabákat veszünk, amivel törődniük kell. Az, hogy a lányokat már 3 éves korban a gyermeknevelésre tanítjuk, a fiúknak pedig inkább azt mondjuk, hogy menjetek ki játszani, aktív cselekvésekre biztatjuk őket, hatalmas kérdőjelet hagy bennem, és csak a társadalmi berögzültségekkel tudom megmagyarázni, hiszen tökéletes példája annak, hogy a biológiának semmi köze a társadalmi nem, azaz gender kialakulásában. Sokkal inkább annak, hogy egész kiskorban már a passzivitásra neveljük a lányokat, és az aktivitásra a fiúkat. És természetesen ez a későbbi karrierválasztásra is kihat. Már a mesekönyvekben látszik, hogy a férfiak a munkanélküliségtől a felső vezető pozíciókig számos foglalkozásban jelen lehetnek, de a nők leginkább gondoskodó foglalkozásokban, mint óvónő vagy tanító. Egyetlen egy női vezetővel találkoztam mesekönyvben, iskolaigazgató volt. És ezek a képek sem véletlenek, hiszen ma Magyarországon a tanárok több mint 80%-a nő. Még hogyha ez az iskolaigazgatókról nem is mondható el, hiszen hogyha egyetlen férfi belép a tanári karba, már is sokkal több esélye van felkerülni a ranglétrán, mint bármelyik női társának. Ezt nevezik üvegliftnek a genderkutatók. Személy szerint, hogyha egyszer kislányom lesz, mindent megteszek majd, hogy ne érezze, neki kevesebb esélye van például atomfizikusnak lenni. Hiszen mindenki a legjobbat szeretné gyermekének, így hát fontos beszélnünk erről a témáról, és változtatnunk rajta. Természetesen jogos lehet a kérdés, hogyan tudnánk ezt megváltoztatni, hogyha mindenkit ezen elvek alapján neveltek, hogyha folyamatosan találkoznak gyermekeink kortársakkal, a médiával, játékokkal. De nem is kell az egész világot egyszerre megváltoztatnunk. Egész egyszerűen ne zárjunk el utakat előlük csak azért, mert a kultúránk nem annak a nemnek szánta azt. És erre itt Magyarországon is vannak példák. Például a Lányok Napja kezdeményezés, amely megmutatja tanuló lányoknak, hogy mennyire izgalmas műszaki egyetemen tanulni, vagy technológiai cégnél dolgozni. Illetve a School nevet viselő projekt, amely technológiai foglalkozásokat szervez lányoknak. Látható, hogy vannak kiskapuk, hogy hát éljünk velük. Fontosnak tartom, hogy teljes emberként neveljük a lányokat. Mutassuk meg nekik, hogy a család mellett vár a karrier, vár a fejlődés, hiszen a szülőktől tanulnak a legtöbbet. Soha, de soha nem mondjuk nekik, hogy nem, mert a kislányok nem csinálnak ilyet, vagy az nem fiúknak való. Egész egyszerűen miért ne tehetné meg egy kislány, ha egy kisfiú igen, és fordítva. A kultúrát mi változtatjuk, és egy fejlődő folyamat része, így hát tegyük jobbá. Tegyük jobbá, mert tartozunk ezzel a lányainknak, és természetesen tartozunk ezzel a fiainknak is. Köszönöm.